tengerparti beszélgetésből ered az egész, ahol azt próbáltuk kutatni, hogy vajon hogyan lehet befutni a nemzetközi érában, vagy a nemzetközi művészeti életben. És ennek az egyik megfejtése volt az, hogy akkor valami olyan dolgot kell csinálni, amivel az online médiában föl lehet hívni a figyelmet. És az, hogy hogyan jutottunk el odáig, hogy ez mondjuk egy aranycsótány legyen, amit lehelyezünk, az már egy ilyen hosszabb folyamat volt. Amikor is először azon gondolkodtam, hogy mit kellene csinálni, akkor jött az a gondolat, hogy ez a csempészés az olyan, ami ilyen jól brendelhető. Ezen kívül kerestem egy olyan dolgot, ami szintén fölbrendelhető, és még sok utalást tartalmaz önmagában is már létező alkotásokra, vagy már létező szituációkra, vagy művészeti akciókra. És akkor fokozatosan eljutottunk odáig, hogy akkor legyen a csótány, ez a szimbólum, mert hogy ez bárhova képes bejutni, föltéve a kérdést, hogy ha bejut mondjuk egy szimpla csótány, az vajon megistenül-e, azáltal, hogy még bekerül, akkor az istenülést azt milyen szimbolikával látod el, nyilván, hogy általában arany szokott lenni, egyből visszavezethető a Skarabeusz előképre Egyiptomból, ahol istenség vált egy ilyen rovarból, és aztán utána nyilván jött az a játék, hogy akkor a csótány felel a Banksy-féle patkányra, szintén egy olyan állat, ami képes bárhova, de talán ez még inkább, és akkor ez így felfokozottan elindult a maga útján, és nyilván a csempészés az szintén egy olyan attitűd, aminél megpróbáltam érzékeltetni, hogy amiképpen mondjuk a vászon és az ecset vagy a festék az egy eszköz, ugye a csempészés is lehet egy eszköz a kortárs művészetben. Vannak alapelemek, amik nyilvánvalóan mindig mennek, az, hogy le kell gyártani előre a különböző múzeumoknak a különböző infotábláit, nyilván azokat meg kell figyelni, ki kell találni, milyen betűtípussal íródtak, ezek ilyen folyamatok, ezek mindig ugyanazok. Kicsit mindig játszunk azzal, hogy a szuvenírek azok mondjuk milyenek lesznek, azt fokozatosan találjuk ki, vagy találtuk ki, azok is nyilván tökéletesedtek az évek során, illetve az akciók során. Az is általánosságban igaz, hogy többen vagyunk egy akciónál, tehát nagyon ez az Oceans filmekre hajazó játék van benne, mert mi is egyébként úgy éljük meg az egészet. És nyilván először van mindig egy földerítés, lehet, hogy ez a földerítés egyébként már megtörtént általam a múzeumban, hogyha előtte voltam már kint, de az is lehetséges, hogy nem, mert hogy lehet, hogy ez azon a napon történik meg. Bemegyünk, körülnézzünk, végigmegyünk a múzeumon, aztán utána visszatérünk arra a helyszínre, ahol ezt meg akarjuk csinálni. Zsinka Gabriella fölkérte arra, vagy megkeresett arra, hogy készítsünk egy kiállítást, és sok beszélgetés után oda jutottunk, hogy ezt az akciót kellene valahogy folytatni. De nyilvánvalóan az volt a tét, hogy valahogy forgassuk meg még inkább, és forgassuk ki önmagából is magát az akciót is. Így az lett a végeredmény, hogy 12 000 fröccsöntött fémközött csótány készült, amiből belerejtettünk egy színaranyat, így eljátszva azzal a gondolattal, hogy akkor aki megtalálja, az egy ilyen kis kincskereső, valamint mindenki elvihet ezekből a csótányokból egyet haza, és ezzel valamilyen módon bekerül az ő terébe, vagy az ő otthonába egy műalkotás, ami mégiscsak egy eredetiről készült másolat. Ugye nyilván ebben benne van most ez az eredetiről készült másolat, meg benne van az, hogy van benne egy értékes, a többi az meg nem annyira, de mégis a többinek is van valami fajta értéke. De a legszembeszökőbb gondolatmenet az az, hogy amíg itt ebben a kiállításban bárki ellophat egyet effektíve ezekből az alkotásokból, addig az összes többinél én csempészek befelé a múzeumba. És amíg engem ott a biztonsági kamera kísér figyelemmel, addig itt bárki követheti azt az egész akciót egy élő stream közvetítésen.